Üdvölet Pajtosok, itt között és a Pillars of Eternity. Folytassuk az abba hagyott játékot. Bejáratától vagy kapujától. Így van. Itt vagyunk, egyedül, egyszemélyesen. Egy házikó. Itt van valami, ez nem tudom micsoda. Ott egy bohor, majd ezt megnézzük. Itt tudunk bejönni. És itt gondolom milyen beszélgetések jönnek. Aha, fogadóbizottság. You must be one of the new settlers. Welcome to Gilded Vale. You'll be pleased to know that we've had some recent vacancies here. Szóval üdvözöl minket, mint új telepes. És van üresedés náluk. Azt mondja, mindenkit így üdvözöltök? Azt mondja, legyek. Of course, we'll need to make some inquiries first. The inestimable Lord Radric VII has taken great pains to insulate our town from Widewind's legacy. Have you ever sired a Hollowborn child? Hollowborn csinálni valami milyen lélek nélkül született gyerekek. Azt mondja, what are you talking about? Miről beszél? An infant born without a soul, of course. Lélek nélkül Lord született Radric has gyerek. made it his first priority to eliminate this scourge from our village. És ezt akarja I innen should warn kitakarítani. you, A stranger. Lord. Here in Gilded Vale, we have a special place for dissidents, charlatans, and those who would hide a curse in our midst. His lordship's wife is with child and due any day now. Without his approval, I shan't be able to find you a permanent settlement. It will have to wait until after the birth. Meg kell várni, hogy We can megszületik az continue új our gyereke. interview then, after the bell tolls A from lordnak. Radric's hold to signal my lord's new heir. In the meantime, you can find temporary accommodations at the inn, just southwest of here. És addig is megszállhatunk a kocsmában, a fogadóban. Aha, nézzük ezt, Klószkó Biavák valaki tud-e segíteni. Whatever your problem, it sounds like a matter for an animancer. Animancert keressünk. However, the only animancer in Gilded Vale isn't in any condition to speak. Nem tud beszélni a Consider Animancer. yourself fortunate. After she failed Lord Radric, we saw to it that she wouldn't profit from the misplaced trust of others. A bad cure is often worse than none at all. Aha. But if you're set on finding a bottle of troll piss or a dead Audra pebble to rub on your forehead, you're welcome to check her pockets. A little corpse stink is nothing when you're digging for shit. My advice, however, is to be satisfied that you escaped and leave it at that. Aha. If you have ever any other questions, don't hesitate to ask. It's important that everyone in Gilded will understand the rules. Tegyem föl nyugodtan a kérdésemet akarom, nagyon fontos, hogy mindenki megértse Gilded Vale szabályait. Nézzük ezt a Hollowbornról, meg a Widewind's Legacy-ról. Erről hablatyoltak valamit. Azt mondja, elfelejtette. Idegenek, don't have this curse in your homelands. The Hollowborn have been a scourge upon the Direwood for almost 15 years now. Children born without souls. A gyerekek, 15 éve, lélek nélkül születnek. Megszületik a gyerek és nincs lelke, tehát gyakorlatilag egy üres test, hogyha ezt lehet így mondani. Igen. Done things that breath barely but do not rule. Lélegeznek stb., de nem igazán élőek. Hollowborn are a disease, egy járvány. Punishment, valaki pedig úgy tartja, hogy az istenek büntetése. De senki se tudja, mi az igazság. A Szent Háború után kezdett el terjedni, vagy ők. And so the name Widewind's Legacy stuck in honor of that foul, blasphemous pretender. Tehát ezután kapta a nevét. Jó, értjük.
Lord Radric's decrees may seem strict at times, but he has our best interest at heart. Jó, tehát szigorúnak tűnik időnként tettei, amiket, de tiszta szívből cselekszik. Azt mondja, before I got here I saw several people conducting a strange ceremony near some ruins. Aha, most beszélünk majd arról, amit láttunk ugye ott a kijöve a Szilántiszi barlangból, amikor ott annál a gépnél ugye ezt a valamilyen ceremóniát véghez vitték. Tudnak erről valamit. You want to mind where you mentioned that? Trespassing on England and ruins is illegal, not to mention dangerous. Nem szabad oda menni, és nagyon veszélyes. Tiltott és veszélyes is. Valami rituálét láthattunk a istenek részére. Istenek megelégedésére. People will try anything these days. Berat have mercy, we certainly have. Berat, gondolom ez lehet valami istenség. Azt mondja, nem hiszném, mert amikor ezt befejezték, akkor volt egy biavak. If you'd been that close to a biavak, you wouldn't be standing. Hát, olyan közel lettem volna egy biavakhoz, akkor én most nem állhatnék itt. Jó, hát nem túl segíteni. Keep out of, mondom, trouble. Na? Harang, megszedett a gyerek? Listen! Listen, figyeljünk. 2 tolls. Let that be the last. 3. Gods have mercy. Megint It született. seems your arrival is ill-timed. Rossz időben érkeztünk, úgy tűnik. Megint született egy gyereke a lordnak. Ezek szerint aki Hollowborn, tehát lélek nélkül 3 bells született. toll only for the death of a Radric. I fear Lord Radric's heir is lost, or else Hollowborn, and so lost all the same. Jaja. You should tread carefully. Circumstances have changed a great deal. Jelentősen megváltoztak a dolgok. You came to us at the time of mourning. The legacy has struck with the heart of Gilded, where our efforts are to redeem ourselves in the eyes of Berat must be redoubled. Mi történt? I will know more details when the messengers arrive. The vagaries of childbirth perhaps, but that is not your concern. Nem tartozik rám igazából. A gyerekszületése kapcsolatban lehet valami infója. Majd a üzenethozó el fog ezt mondani. Azt mondja, hogy megváltoztathatja ez a Lord ajánlatát az új telepesekkel kapcsolatban. I can be sure of nothing right now, semmit sem tud biztosan. Azt mondja, azt tanácsolja, hogy pihenjek egy kicsit a fogadóban, vagy az istálóban, és utána keressen meg őt. Akkor többet fog tudni. Hát akkor menjünk. Party gained experience, total quest of 852, valamit teljesítettünk, quest completed, Gilded Vale. Late for dinner, ez még mindig fennáll, hogy a Blackhound Innben keressünk meg valakit. Innkeepert, aha, fogadóst keressük meg. Gilded Vale küldetést teljesítettük. Visions as Whispers, meg... Jó. Nincs igazából most élő küldetésünk ezen kívül. The magistrate advised me to get some rest while I wait for permanent accommodations. That may be the best thing to put an end to his illness, to this illness as well. Tehát, hogy keressek szállást és pihenjek meg. Biográfi. Time was not the growing process settlement you had been told, tehát nem az a fejlődő település, amelyiket ígérték, amiről beszéltek nekünk. Azt látjuk, hogy haldoklik a falu. Méghozzá a Wademan's Legacy miatt, ugye ez a Hollowborn, ezek a lélek nélkül születő gyerekek. I received the cold welcome. Hűvös fogadtatásban volt részünk. Azt mondja, hogy már nem tűnik annyira jó dolognak letelepedni Gilded Vale-ben. Megizéld Advanced Rest-etén. Mindegy, az a lényeg, hogy elég nehéz a nyelvezete a játéknak. Ugye szokásos, hiszen egy RPG-ről van szó. Jó, itt van egy zsoldos. Ez Earl Crate, ezzel beszélgettünk egy nyilas, itt meg van valami a fa.
Itt lehet valamit beszélgetni, gondolom. Van edér. Őt kerüljük ki. Scattered between the roots are bracelets of twine and bead waiting for flowers, notes half erased by the rains. Jó, valami, nem tudom én micsoda. Ennyi. Edér. Beszélgessünk edérrel. Looking for someone in that tree? I could introduce you. És ha keresek valakit, a fán be tud neki mutatni. Azt mondja, bárkit keresek, aki segíteni tud nekem. Hogy jobban érezzem magam. Azt mondja, my condolences. Jó, hát Edér nem nagyon foglalkozik velem egyelőre. Lépcsők, azt nem akarom tudni, mi van. Villager, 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 villager. Menjünk el a fogadó felé. Angry Townsman. Alott. Temple of Eotas. Ez a Temple of Eotas. Hoppá! Alott. You see 4 people gathered by the door to the inn. Az ajtónál 4 ember verődött össze. Emelt hangon és gesztikulálva veszekednek egymással gyakorlatilag. The first figure raises his hands for calm. Az egyikük nyugalomra int. His face is obscured by a hood, but his height is that you suggest an elf. Elfről van szó. I meant no offense. Nem akartak titeket Let's bántani. put this matter to rest over a round, shall we? My treat. Azt mondja, essenek túl rajta. Azt mondja, hogy tegyék túl magukat a dolgon, és igyanak egy kört, valami italt. Nem akartok ezt megbántani. Hoping to soothe our pride with a few Adira coppers, eh? We don't need your coin. Azt mondja, nincs szükségünk a pénzedre. Most mit csináljak? Mi történik? Walking us even why he shelters in our village. Azt mondja, hogy cseszteti őket. Just goes to show you what these fancy Adri manners are worth. We don't take to that kind of treatment. Not for foreigners, especially not for Adirians. Nem vették jó néven a viselkedését ennek az Go on. állatnak. Say it again. I'm itching for an excuse. Azt mondja, hogy mondja újra, gyerünk, mond újra. Azt mondja, viszketek egy... Why, you're itching for the kindling touch of your sister, you cocksfeather! Ez még mindig bánt meg őket. Miért beszól nekik? I'll cut Ebből that barrel-looking tongue out of your head. Azt mondja, kivágom a nyelvedet. This is a misunderstanding. I didn't say whatever it is you think I said. Nem We've mondod. nigh quarrel. De semmi olyasmit nem mondott, amit That's gondolják, where hogy you're mondott. Azt mondja, nincs igazad. Back down all of you, this is absurd. I don't think attacking him is such a good idea. This is unnecessary. Wouldn't you rather be inside drinking than out arguing? Szóval nem lenne jobb, ha bent iszogatnátok, mint hogy itt kint veszekedtek? Azt mondja, nincs szükségünk a jótékonykodásodra. Azt mondja, úgy tűnik, mintha őt védenéd. Na, ezek belém fognak kötni. Tudtam. Harc. Harc, harc, harc. Angry Townsman. Ez a backpackemben ez van. Mi ez? Scroll of Tanglefoot. Azt nem tudom felhasználni szerintem. Üssük ki az egyiket. Hopp, azt lecsaptuk. Addig ütlegeljük ezt a másikat. Keményen. Belém csapott. Ezek gyorsan megvoltak. Ez nem volt hosszú harc. Hozzám fordul az elf. Teljesen Not megnyugodva. quite how I hope to get to know the neighbors. Thank you for your timely assistance with that awkward situation. Azt mondja, köszöni a jól időzített segítségemet ebben a eléggé vacak szituációban. Azt mondja, úgy érted, hogy lemészárolva őket? Légy üdvözölve. Well, that is one way of putting it. Hát igen. Well, I suppose introductions are in order after that little fiasco. Aloth Corvisor, at your service. Elott Officernek hívják őt, ez a bemutatkozás. Beszélj I'm a magadról. wizard by training. Egy varázsló. An adventurer by necessity. És kalandor. I was born in the Seathwood,
part of the Szitfotba mainland of született. the Adir Empire, and both of my parents served the nobility, which afforded me an education for which I am grateful. However, there were no open positions in those houses, and so I decided to seek new means in a new land. El kellett jönni a Adir birodalomból, Szitfotból. A szülei a nemességet szolgálták, és kiiskoláztatták őt, de nem volt lehetősége ott elhelyezkedni. Lehet ezt ebben a hülye szóval élni, úgyhogy új kalandokat és And új földet how keresett. exactly did you come to be here? És hogy kerültem én ide? Tehát egy karavánnal jöttem, csak a romoknál Engwithan ruins. elváltunk tőlük. Engwithan Those can ruinsoknál. be dangerous places during the best of times, which these are not. And half the locals would arrest you for trespassing and the rest would kill you outright. I'm curious, what exactly did you find there? Azt mondja, mivel találkoztam ott? Several hooded figures operating a strange machine. Aha. You do manage to find yourself in rather interesting predicaments. I'm afraid that was a matter of misunderstandings and mistranslations. It doesn't help that people in these parts remember their war with Adir like it was yesterday. Hűha. Egy csúnyát mondott, amit félreértettek. Bár én is hallottam, mondtam most. Szóval sokkal tisztában kellene beszélnie. Legközelebb, érthetőbben. Mit csinál itt, An Gilded excellent Vale-ben? question. I came looking for fresh air and cheap land. Instead, the magistrate gave me directions to the inn and a story about the local lord's expectant wife. But I take it that's a familiar tale. Ja, neki is elmondták, hogy mi van a Lord várandós feleségével, és a fogadóba irányították. És én... Szóval különös dolgokat találkoztam mostanában. És keresek valakit, aki járatos a lelkekben. Indeed. The local lord has searched far and wide for similar specialists. He has rid himself of them almost as desperately. Aha. Begging your pardon, but neither do you. Yet, circumstances can find a person in the strangest of places. As should I, given recent events. It's just as well. I've had enough of the watered wine and lumpy beds at the inn. They say even the owner tired of the place. Just up and left one day. It explains quite a lot about the upkeep. Perhaps I could join you. I could use a change of scenery, and I find it's better to travel in numbers. Azt mondja, hogy csatlakozni akar hozzám, hát rendben. Excellent. I shall follow you. Jó. Alott a varázsló már is hozzám csapódott. És szintet is léphet. 6 pontja van. Mi kell egy varázslónak? Lore, ugye? Ezt föl is tortuk. 7-esre. Jó. Varázslat. Egy varázslat. Egyes szintű lett csillfog. Mit tud? Freeze damage. Meg vakítás. Fleet feet. Plusz 3 sebesség. Ghost blades. Pierce damage. Van miből választani. Trust of Tethered Whales, 19-30 crash damage. Effect. Jó. Legyen ez. Oké. Azt mondja Talents. Arcane Veil, Grimoire Slam. Arcane Veil Effect 50 Deflection 13 másodpercig. Grimoire Slam.
Interrupt a 32 crash damage. Ez is támadás. Van egy csomó. Milyen fegyvere van neki, ilyen buzongány vagy mi ez? Mész. Szerintem az mace. Ami a kezében van. Úgy gondolom. Mindegy, ezt hagyjuk egyelőre. Azt mondja, one-handed style. Mert a másik kezében van varázskönyve van. Ez nem kell defenzív legyen, hold the line. Passzív. Plusz 10 reflex. Fortitude. Plusz 10 will. Jó, ez jó hangzik. Hiszen varázsló. Oké, legyen ez a Bull's Will, oké. Nincs több teendőnk akkor ebből a varázslóval, oké. Na. Ready when you are. Lootoljuk be a cuccokat. Hát ezeket majd el kell adni, ezek semmit nem érnek. Úgy pakoljuk be mindent a stashbe. Not a problem. És akkor menjünk be a fogadóba. Megjöttünk. Nem nagyon takarítanak errefelé. Hát beszélgessünk akkor Paszkával. Good day to you. Ő a fogadós. Dennis már beszélt rólam neki. A ház vendége. Discounts. Mindenben kapok kedvezményt. Dennis pedig ott van a konyhában, és vár minket, hogy adjon nekünk valamit. Jó hangzik. Keresünk a munkát. Nézzük, hogy mi van neki eladó. Aha. Kereskedjünk vele egy kicsit, adjuk el a cuccainkat. Na, kaptunk egy csomó experience pontot. Na nézzük a stash-t. Mit tudunk ebből eladni? Mondom, egy csomó mindent, mert csomó mindenre nem lesz szükségünk. Például erre. Stiletto. Ezt még nem tudom, ez egy quarter stuff, ez még jól jöhet. Ez a hatchet, ez nem kell. Ezek a medium shieldek sem. Van belőle annyi, mint a rosszabb. Ezek kések. Vagy tőrök. Medium shield, heater. Ez a hunting bow. Ez egy rapier, van egy stiletto, meg egy rapier. Ezek egyedigebb fegyverek, ezeket meghagyom. Egy hunting bow-t, azt mondja spear, az is van, tehát poleaxe. Hunting bow már nem kell még egy, ezek a szarul spearek, ezek nem kellenek. Medium shieldek sem. Max 1. De már eladtuk, small shield. Dagger nem kell, dagger, hatchet, small shield. Hunting bow nem kell, club nem kell, dagger nem kell, ezeket meghagyom még. Jó. Nála van egy pajzs, large shield, egy battle axe, lockpickek, carol collard, ez valami kaja, és torch, ezek kellenek. Nála semmi nincs. Jó, hát ezeket adjuk el, de az ami süteményt adna. Level 1 adventurer, nem kell ez nekünk.
155 aranyat kapunk egyébként a cuccokért, amit alattunk. Mit kapnánk? Cserébe camping supplyunk van. Ez jó sokba kerül. Meg kajája van. Vegyünk cserébe egy ilyet. Egyet. 4-et vettünk? Annyit nem akarunk. Csak egyet. Ó. Mert egyre van pénzünk? Jó, trade. Mennyi pénzünk van? Az 227. Tudnám még venni. Ebből a Potion Endurance-ból, abból nem tudunk venni, az nagyon drága. Ja, hát egyelőre ennyi. Ezt nem akarjuk. Vegyünk egy szobát. Ez növeli a dolgainkat is. Jó. Egy kis pihenő. Your sleep is restless and fevered. Nyugtalan és lázas. Hisses and whispers. Blanketed with a suffocating anxiety. You have to awaken and find yourself in front of Gilded with Gallow tree. The creaking of its rope growing louder in your mind until the sound is deafening. Ott a fa előtt találtuk magunkat. Egy öreg törpe nő lóg a fáról. Watcher. Annyit mond nekünk, hogy Watcher. Watcher. A halott nő. Ezt mondja nekünk, hogy Watcher. Azt mondja, hogy emlékszünk erre a nőre. Lógott a fán, amikor beszéltünk a magistrate-tel. He called her an animancer. Animancernek hívta őt, úgyhogy esetleg meg lehet őt keresni. Aha, és ellenőrizni, hogy valóban halott-e. Megint kaptunk egy experience pontot az álomért. Úgyhogy szintet léphetünk. Mind a két emberünk. Én magam is. 6 pontot vihetünk tovább. Azt mondja, lore-t azt visszük. Jó. Steals, jól lett, Athletics-et visszük. És van még 2 pontunk. Most így akkor megint a lore-t tudjuk növelni. Jó, azt szerintem így ez rendben van. Azt mondja, Fighter Abilities Defender. Instant. 2 enemies engaged, plusz a Deflection. Confident Aim. Jó, Discipline Barrage. Accuracy. Guardian Stance. Friendly Aura, Self, ez Accuracy. Legyen ez. Passzív. Jó. Ennyi volt a szintlépés, oké. Nézzük a barátunkat. Alotot. 4 pont már itt a loot ér. Azt mondja, a Survivor az jól jön. Mindenkinek. Meg az Athletics is egy kicsit. És még föl tudjuk húzni a lore-t. Ezeket húzzuk most föl nála alapból. Jó, hogy legyen azért egy kis védelme, meg egy kis HP-z. Túlélés esélyt növeljük. Azt mondja, 1-es szintű varázslat, és 2-es szintű varázslatokat is tudunk már. Ez egy védekező varázslat. Ez támadó, területre ható támadó varázslat. Ez jó hangzik. Legyen egy ilyen. De ezt vegyük ki. Ez gyógyítani tud. Ez legyen a másik. Tudjunk gyógyítani is. Az mindig jó jön. Oké. Ennyi? Ennyi.
Jó, szintlépés pihi meg volt, keressük meg Ready when you are. a barátunkat. Hátul a konyhában. Ott van. Tenfrit. A megmentőm mondja. Jó, hogy visszatértél. Partners gain the recipe savory pie. Tudunk majd valami kaját gyártani magunknak. Egy pitét. Jó. Begyűjtöttük a jutalmunkat. Ez lopás lenne, gondolom én, ha ezt hozzányúlnánk. Úgyhogy ne lopjunk. Tej és grain, ezeket nem vesszük el. Selina Vertivo és Strom Bright Blade, ezekkel talán lehet beszélgetni. Jó, ez nem érdekel minket. A lelkének a története. Menjünk ki a fogadóból. És menjünk el a fához. Este van kiki nyugalomban. Van valami. Pilgrim's Crown, ez ami növény, ezt be lehet gyűjteni, ez ugye a fogadó nyilván. Jelzése. Menjünk vissza a fához. És próbáljuk meg megkeresni azt a tört nőt. Edér, aha, ott van. Caldara de Berranzi. Edér még mindig nem áll velünk igazából szóba. Itt van a elfnő. Vagy nem is elf, Darf, törpe. Valahogy kapcsolatba léptünk vele. És megmozdul. Érdekes, vagy csak ezt látjuk, vagy Have you képzeljük. come here for me, dear? Or have you gotten lost? Ah, it is both, I think. Yes? Szóval hogy vagy képes beszélni hozzám? Is that what we're doing? Perhaps it just seems that way. Perhaps it is the easiest way for your mind to make sense of it. I think it is a very good choice. Azt, hogy csak elképzelem ezt az egészet? No, I think not. A pity that. It would be simpler. A mercy even. To not have to wander anymore, no? Alas, we are here, you and I, wherever here may be. Azt gondolom, hogy túléltem egy biavakot. Szóval tud róla valamit, hogy ez miért történt így? Did you now, dear? My, that would be something, wouldn't it? Could be luck, could certainly be. A storm can be a careless thing. Lehet, hogy csak szerencsém volt? Or maybe it got its hands around your soul but couldn't pick it up.
A soul can be heavy if it stayed in one piece through its time. Strong souls, we call them in the trade. Cold, I mean. Called them. Those days are all behind me, no? Azt mondja, meg akarok érteni valamit, ami megtörtént velem. The world looks a little different than it used to, is that it? Feels like you're noticing things for the first time that have always been there. You have seen past the shroud. It only takes an instant. Your soul remembers, yes? Remembers how it sees when it leaves the body, like being reminded of a dream you had forgotten. You are a watcher now, and a watcher you will stay. Azt mondja, hogy watcher vagyok. Megint ezzel jönnek, hogy egy watcher vagyok. Az mi az? What indeed? Long hours have many animancers spent studying such things. Not I, though. Not I. I'll tell you what I know, though, since fair is fair, and here we are visiting, you and I, and it reminds me of better times. Souls pass on, some say through Audra stones, which are the blood veins of the world. They leave the world for a time and are reborn into it, sometimes more than they were before, but usually less and seldom the same. For all souls there is a time where they do not live, yet have not passed on, and those souls roam the world, same as you or I, either living or lost. But no one sees them because they have forgotten how. A watcher sees, though, knows what to look for. And sometimes they know a person just by looking at them, know where they've been in ages past when their bodies were other bodies. See memories even their owner can't recall. A wonder to behold when all goes well, a wonder! Oh, nothing to be afraid of, I'm sure. It's just much to take in for some. Sometimes there's trouble sleeping or other difficulties. You should see old Merwald. He could tell you much more than I. A watcher just like you. Helped many in his day. Took up in an old keep no one would claim. Not far, not far. Kadnua, beyond the Black Meadow. He will welcome the company. Merwaldot kéne megkeressünk. Öreg Merwaldot Kadnuában, a Black Meadow mögött. Szeretne üdvözölni a társaságunkat. Oh, yes. Entropy. Rimagan's work. We know little of why or how. We lose pieces of ourselves when we die and pick up pieces of others when we are born again, but less than what we lost. We tried to stop it with the animantic sciences, but with little success. No. A very small few resist Rimergan's influence and stay together through some force of defiance, at least for a time. But they all succumb eventually, I think. Hát jó. Még tudjunk meg róla valamit? Me? Ki vagy te? And here I thought you'd come to visit me in particular. Caldara de Baranzi, of the Valian Royal Academy of Animantic Sciences. Not the greatest of their number, but I came here all the same because this was where help was needed. Oh, come now! Such a question! As though the answer were plain as a rope tied for strangling. Allow an old dwarf her last bit of cheer. Well, I came where I was needed, didn't I? Offered my services to Lord Radric for a pittance. A humble pittance.
I was to examine the Lord's wife, see why the gods have seen fit to poison her womb. Studied her for months, looked high and low for impurities, tested her valence, the permeability of her essence. Do you know what I found? Nothing at all. A healthy woman, head to toe, blessed with a beautiful soul. Such a sweet woman, too. Meek, but warm-hearted. A few months' time, and the lord of the house demanded answers. For a time, I told him what he wanted to hear. Oh, yes, my lord. She is riddled with imbalances. I must have time to cure her. As the birth drew near, he grew impatient, as lords do. And this is where I've ended up. A student of the soul. Something so basic, yet so poorly understood. But so many breakthroughs have been made in my lifetime. Had been made. Had been. To hear the locals tell it, we're a gang of soul manglers that preys upon the weak-minded. And the worst of us are. But the best of us? The best? Inspirations. Miracle workers. My parents were soul twins. Miserable before they met, empty inside. It was an animancer who helped one find the other. Turned their lives around. You wouldn't believe the stories. Amnesiacs helped to remember their lives. The suicidal brought back from the brink of oblivion. The elderly afforded extra moments to say their goodbyes. How soon we forget when we're afraid. It's a fascinating science. A fascinating time to be alive in a place like Deerwood that does not control the research, no? I love the Valian republics for many things, but their recent caution will leave them behind, I fear. Na jó, Of course, dear. ennyi. Goodbye, my dear. It was lovely visiting. What was granted Crucible of the Soul? Ez nem. Igen, jól vagyok. I am a watcher. Egy watcher vagyok. Érdekes mondja. És hogy ennek van valami köze a kapucnis figurákhoz a romoknál. Azt mondja, tud valamit, bármit a watcherekről? Azt mondja, hogy nagyon kevesen vannak. És belelátnak a lelkek állapotába. Na jó. Old Quest, de Old Watcher. New Quest, pontosabban. Azt mondja, a Spirit of Kader Baranzi, one of the Lord Unfortunate Victims, ugye Lord Redrick kivégeztette Kader de Baranzit, aki ugye segíteni jött ide, hogy a gyerekek miért születnek lelkek nélkül. Azt mondja, Kadnoába irányított, ahol keresek meg egy Mervad nevű embert. Én egy Watcher vagyok, és Marvel szintén egy Watcher, és talán többet tud nekem mondani, hogy mi történik velem, úgyhogy menjünk. Kadnoa az délkeletre van Gilded Vale-től, a Black Meadow-n keresztül. I will have to travel there if I am to speak, oda kell mennem, hogyha beszélni akarok Marvel-del. Ez az új küldetésünk. Journal. Jó, ugyanezt mondja, beszélgettünk ebben a felakasztott törpével, vagy a lelkével valahogy kapcsolatba léptünk. Jó, Visions as Whispers. Ezt a küldetést teljesítettük. Ugyanarról van szó most is. Late for dinner. Jó, egyelőre itt nincs mit tennünk. Úgy látom. Beszélgessünk Edérrel. Aha.
Most már talán szóba áll velünk. "17 and a half. Well, could be 18, depending on how you count the dwarf woman. The people hanging from the tree. 18 of them. Well, last I counted. 18-an vannak fölakasztva. Name's Adair. Though to the people around here, might as well be 19. Don't think I'd put you much higher than 22, 23 tops. You look like the sort that likes to get involved. The Mi dwarf woman. történt a törpével? You were trying to figure out whether to count her as a full person. I think you oughta. I was smoking over here, saw you staring at her. Twice I refilled my pipe. You never so much as blinked. Your mouth was so slack I took you for a Radric at first. Careful, friend. Best not use that word round here. Could be any number of Radric bootlickers within earshot. Ciphers, animancers, watchers. Same thing in the eyes of folks around here, Radric especially. They come through these parts all the time with their cures, preying on the desperate. None of them are who they claim to be. Of course, seeing you with that funny look, I'd be halfway inclined to believe you were having some kind of communion with that dwarf. Either case, maybe I'm not 19 after all. No offense. The town's had it in for me for a long time now. Only fellow who ever stuck up for me, well, he's number 18 up there. My headman on the farm. Used to be my captain during the war. We blew him up. Picked the wrong god. That's what it comes down to. Used to be a lot of Aethys worshippers in Gilded Vale. That mess of rocks over there, that was a temple to him, to give you some idea. Then one day, somebody named Widewind shows up on Deerwood's doorstep. Says he's the living flesh of Aethys. Got an army with him. Suddenly, Aethys isn't so popular in these parts. My brother Woden and me, neither of us believed it. No way was that Aethys. He enlisted, then I did too. But, he didn't make it back. After the war, people took to punishing Aethys worshippers, accusing them of treason. Got real ugly, especially after the legacy started. Folks needed someone to blame. I was safe because I fought, but then this rumor starts that my brother, that he was on the wrong side. And I wasn't so safe anymore. Until my headman stepped in and said they'd have to hang him to get to me. Seems that's no longer a concern. Of course, the townies don't do the hanging these days, but when Raedric's men come, they got no problem doing the pointing. Azt mondja, felajánlatnánk neki, hogy utazzunk együtt. Hova? Kednuába. Jó, és igen? Mi a folytatás?
Seem to remember Uh-huh. hearing something about that years ago. He tamed that place. People would seek him out for all kinds of things. Troubles of the soul, questions for the departed. Of course, that was back when you didn't have to say watcher with a hush on your breath. A man such as that, there'd be things I'd want to ask him. Don't know why I never thought of it before. Not sure how I feel about setting out with a stranger, and a strange one at that. But truth be told, you might be the only one in town who wouldn't feel some relief seeing me swing from that tree. All right then. Guess I'll do some sightseeing. Long as you're not the one picking the sights. Na, Edér is csatlakozott hozzánk. Jó van, hát bevallom, hogy nagyon, hát, hogy nehéz a nyelvezete, úgyhogy én is rátok bízom a megértését, hát ti jobban tudtok angolul, mint én. Én is próbálom olvasni, megérteni. Hát a lényeg most ugye ez a Kadnua, oda kell majd mennünk, meg itt ugye akaszgatják fel az embereket a faluban. És Edér, aki helybéli, nem áll jó a szénája, de most csatlakozott hozzánk. És akkor most már hárman vagyunk, Edér, Alot és Vata. És akkor gondolom, hogy egy tolvaj, így első ránézésre. Szerintem. Az így hirtelen nem derül ki róla, hogy miféle ő. Mindegy. Jó. És azt is bevallom, most kicsit, ez a sok szöveg egy kicsit elfárasztott, úgyhogy én most nem megyek tovább. Gyarapodott a partin 2 fővel, és akkor innen fogjuk folytatni legközelebb majd a kalandozást. Köszönöm szépen a figyelmeteket, jó játékot, üdvölet pajtosok!